Sziasztok! Ebben a videóban emoji alapján kell kitalálni a Tadáli már tudom, címet. kis hableány. Ez az. Jó lesz. Na gyere, üljél le mellém akkor, jó? A következő, ezt tudom, ez a Super Mario film. Ez a Super Mario. Májusa! Ő tudja. Máju. Mondtam. Tényleg mondtam be. Jaj. Ez a Barbie, hát ez milyen? Barbie. Ez a Barbie. Ez Barbie. Tudtuk. Én is tudtam. Fú, na várjál, majd ez melyik? Kocsi. Hát jó van, hogy a kocsi, de melyik? Tudod, izére. De gyere, üljél ma alé akkor. Ja, ez a verdak, tényleg. Tudtam. Ez a Hotel Transylvania. Kuki. De szeretlek. Tékozta Batman. Kajak amúgy. Mondtam. Tényleg. Nemo nyomába. Nemo budába. Méno budába. Ez az. Tudtam. Ez a Baby úr. Bibi. Zikos reklám van, more. Bétos. Hú, hideg van, Nem hiszem, Te nem fázol, én fózok. csak a csicsen. Nincsen olyanom. Haladja! Kb. 5%-ig még lemerül a telefonom, addig fogunk játszani, utána felteszem a videót. És máma ennyi. Holnap lehet, hogy lesz egy horror videó, gyerekek! Baby úr. Baby. Tudtad! Ez az. Na most. Hú, várjál. Én gondolok egyre, de megvan, hogy én Jurassic Parkra gondoltam. Ez az! Ez az. Na, én ezt is tudom, megvárom, hogy ti gondolkodjatok. Akkor mondhatom? King Kong. Ez az! Te tudtad? Na, én ezt a mesét ismerem, de nem tudom a címét. A címét nem jut eszembe a címe, more. Te üljél, ahhoz túl, ugye? A trollok, tényleg. Ezt tudom, ez a... Nem a hotel, hanem a... Szörnyertély! Az nem az. Én azt hittem. Na, ezt mindenki tudja szerintem. Pokémon! Tudtad? Ez a Pokémon. Hát az melyik? Várj, a halál a neten, tuti, nem? Ezt nem tudom. Halál a neten, emoji film, nem? Tudtam. Csak. Cukitát. Ez honnan tudja melyik? Cukitát. Hát ez a madar. Jaj, Duszika, ne nyúljál hozzá többet, jó? Ména. Nem annyira ismerem a filmeket, akkor azt lehet tudni. Ez a... Tudom én ezt. És nem várom meg. Majd ti gondolkodjatok, és majd a végén elmondom. Armin is a mókusok. Tudtam. Igen, én is tudtam. Na most ezt is tudom, ezt mindenki tudja. Mina. Szellemírtók! Ez az. Tudtam. Ezt is tudom. Na, majd a végén mondom ezt is. Holnap lesz egy horror videó. Videó! Jégkorszak. Tudtam. Igen. Én tudtam.
Nem tudom, ez a meg. Nem tudom, meg. Ne. Hagyjad így, ne. Nem tudom, meg. Tudtad. Te tudtad, én nem tudtam ezt most. Te nem tudtad? Ez a... Robin. Lobby! Tudtam! Nem. Hát nem is az, nem baj. Ezt tudod! Sonico! Sonic! Tudtam! Ez a főszóta, Sonico. Ezt tudod? Én ezt tudom. Karatekölyök! Tudtam! Tudtad? Superman! Ez az! Tudtuk! Ezt tudom, figyelj! Ez a nem más, mint a... Hát ezt tudtam, csak a címe nem jutott eszembe. Nem tudtam. Ez pedig a... Vada. Ez a Yuffie, tudom? Vada. A és a... Vadát. Tapsi-hapsi, nem? Tudtam. Ez az, igen, a tapsi-hapsi vagy ez. Hát ez horror, az. Azt. Luffy. Az! Dick! Nem is az, hanem a fel. Dzsungelkönyve! Tudtam. Ez az, tudtam. De ezt nem tudom. Hideg valami. Csak van. Ezt nem tudom. Tudtam. Lányám, de mi? Honnan tudjam, mi ez a Milka Csoki! Fogta fúj a szél horán. Akkor fúj. Várjál, mennyi? Ma mennyi izé van-e? Mennyi százaléka vagyok? 6. Na mindegy. Ezt te tudod, ez a tűz és ez a víz, ez a mese. Element talán. Element, ha jól tudom. Elemente. Na sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. És ha szeretnétek még ilyen videót, akkor iratkozzatok fel, és ha tetszett az videó, nyomjatok egy hatalmas egy lájkot, és ne felejtsetek el, holnap jön egy horror videó, vagy több, ki tudja.